Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Hát sziasztok, itt vagyunk újra, egyre jobb az idő, és két olyan gyönyörű terméket hoztunk, amihez remélem, hogy a fiúknak is van némi kötődése, mert nekem aztán most már végre eljött az idő, hogy van. Na. Ugye Lada termékek vannak itt, és egyébként gyerekkorom egyik nagy kedvence a kombi kereklámpás megérkezett méghozzá egy olyan rendőrségi verzióban, ami eredetileg is rendőrautó volt, a tulaj elmondása szerint nem hosszú ideig, mert hát a magyar rendőrség a 70-es évek végén hát összetörte, mint a szart. Utána utcai autóvá vált, és aztán visszaavanzsált OT-sá, de hát most is látszik rajta, hogy még rajta van a régi jó kis kétbetű, két szám verziója. Ezzel fogunk majd kezdeni, de utána lesz ellene egy ilyen remek dupla kereklámpás, ami az 1005-ös néven futott ugye a lakótelepi nyelvben. De maradjunk először a kombinál, kinek milyen kötődése van. Nézem, hogy annyira szép a felnie, ez a borítás a felni, hogy abba borotválkozni is lehetne. János. Tényleg megkérdezed, milyen kötődésünk van, amikor van egy VIP Timing nevű műsorunk, ami egy kombi 1002-es Ladával? Semmilyen. Igen. Soha nem ültem kombival. Mesélj erről még. Van egy ilyen autónk, ugye? Hát, ja, van. Szerintem az erősebb ennél. Semmi nincs benne viszont. Cserébe. Nagyon bízom benne. Ez abból jött a telefon? Igen, ez a telefonomból jött. Tehát semmi nincs benne a miénkben, tehát hogy ebben minden extra lesz. A miénkben csak áramot lehet kapcsolni, meg gyújtást adni, nem? Tehát, hogy semmi más. Azt olvastam egyébként, hogy ezeknek olyan felszereltsége volt extraként, hogy a műbőr kárpit mellett középen már szövetborításokat lehetett találni az autóba, és ez már egy ilyen Evo volt, képzeld el. Nincs meg ugye amikor ezek még rendőrautók volt, én még túl fiatal voltam ahhoz, hogy engem üldözzön egy ilyen. Úgyhogy ilyen téged kockával üldöztek, nem? Nem, már utána még később. Igen? Szegény fiú. Igen. Csabi, neked kereklámpás zsiguli, vagy kereklámpás? Az volt, kereklámpás zsigulink volt, csak nem kombi, hanem a klasszik, a szedán, limuzin. Verzió. Egy kombi nem volt, hát az akkor nagyon nagy menőség volt szerintem egy ilyen kombi. Úgyhogy... De annyi, hát amennyit itt mentünk vele kb. Még azok az mondjuk most már azért abból is van emléked abból is. Így van, a VIP timingos autóval még nem mentem, úgyhogy azt nem ismerem. Remélhetőleg az elkövetkező időszakban majd fogsz. Ja. Egyébként a motorjáról még annyit tudunk, hogy 1.2-es volt benne, de hát az szintén meghalt az autó halálával együtt, és most egy ilyen 1.3-nak számító erőforrás van benne, ez a körülbelül 70 lóerő. Nyilván azért az értéke az nem kevés, úgyhogy ésszel tessék vele közlekedni, de hát azért mutassuk meg, hogy a népnek, hogy mit mutat a rendőrségi autó itt úgy, hogy nem minket üldöz. Igen, hogy áll neki a kakucsring. Játszátok le, hogy ki kezdi majd a rendőrautóval. Megyek én, úgyis van ladás tapasztalat. Van. Mert nem mondod, van egy ilyen autó. Igen. Ennyi. Ez szebb kék, nem? Vagy milyen kis ilyen kék csak? Hát szerintem milyen kis hasonló kék volt, csak már elmúlt. Az olyan sötét. Látod, milyen menő a műbőrülés? Azért mondom, nekem itt minden újdonság lesz, hogy ebben van kárpit meg. Az a kis háromszög ablak, de menő volt. Az nagyon. Az, hogy van műszerfal. Az is új, nem? Nem volt érces a rajt. Kicsit, mint a beletérdelt volna, úgy gondolom. Nem akarta túlforgatni. Nem. Így nem baj, hogy csak egy kört megy. Jó, hát vigyázni kell rá, persze, abszolút. Én csak azon filózom, hogy ugye ez a hírek szerint 70 lóerő, a miénk meg sok-sok munkával lett 89, tehát... Azért az jelentős különbség. Igen? Hát mondjuk 70-ből 89 azért igen. Tehát. Jó, de így kimondva nem tűnik korának, de tényleg így, hogy most sem mondod. Ja. Számmisztikailag jelentős. Ugye? Igen. Fél, nem hasít az egyenesbe sem. Nem? Nem értem azt az őrült powert benne. Lemegyek én a legaljára dolognak.
Azért mikor ilyennel üldöztek a rendőrök, akkor azért olyan nagyon nem kellett izgulni. De akik menekültek, azoknak se volt sokkal jobb, tehát legyünk őszinték, hogy nem tudtak annyira elmenekülni se. Nagyon vagány. És nagyon jól néz ki. Csoda. Na. Hát. Lehet, hogy a Trabant 601 is. Az idő 1:19:877. Igen. Mennyi? Hát egy 3-mal gyorsabb nála a Trabant azért. Ajajaj. De a Hell elektromos gokártot, azt meg tudta verni. Hát János, inkább az élményről kérdezünk, mert az időeredményről nem nagyon van mit beszélni. Hát ő nem erős. A miénk nem ilyen, tehát meg azzal merek mindenen átmenni. Ez ilyen, tényleg beszállsz, és ott a kis plakett, hogy egy muzeális jármű, minden, és akkor az ember úgy helyre teszi a dolgokat. Hát gyönyörű belülről is, de tényleg ugye a 70 lóerőből se érződik semmi. Lehet, hogy forgatni kéne, de ahhoz meg szívem nincsen, úgyhogy egy ilyen kellemes, tényleg ilyen öreguras, nagyon jó pofa autó, de hát más világ, mint a mi. És érezted magad 70-es évekbeli rendőrnek benne? Hát az biztos, hogy azok elmebetegek voltak, aki ilyen üldözött bárkit. Pont ezt beszélgettük, de akit üldöztek, az sem volt gyorsabb. Igen, tehát hogy ez egy más világ. Úgyhogy... Csabi. Megyek időutazni. Igen, kapsz te is élményt. Úgy kellett volna, hogy ez, és akkor megyünk a VIP Timing vadával. Ellene, igen. És akkor látszik, hogy mit fejlődött. Azt beszélgettük, hogy azért Bújtor István és Ötvös Csöpi filmek meg itt vannak a légtérben. Az nem jó, Csabi, az jó, be kell csapni az ajtót. Még jobban. Meg valami csúszkál a csomagtartóban, ne lepődj meg. Úgy jó. Szerszámos láda, most tudtam meg a tulajtól. Jól látom, hogy a CB rádiónak a beszélőkéje is ott van, meg minden? Minden a top tuti? Hát ez csoda. És az, hogy megvan hozzá a régi rendszám, a legapróbb részletekre is odafigyelve, ez azért... Jaj. Csavi jelzést adott, hogy akkor megindul. Óriási. Hát az a nagy dolog, hogy ilyeneket megkapunk. Hát meg szerintem az a nagy dolog, hogy ilyen állapotú autók vannak még. Igen. Elérhető. Ennyire tudtok rá vigyázni néhányan, igen. Tehát, hogy az OT Szamara az is gyönyörű állapotban volt, ez már tényleg ilyen. Igen. Ez bűn vele kijönni utcára, nem? Azért mondom. Hát ez inkább egy kiállítási tárgy. Hát egy múzeumban tökéletes. Picit szomorúan kell konstatálnom, hogy a VFTS-ünk is egy ilyen kiállítási tárgy lesz lassan, igen. Mindegy. De az gyorsan fog menni. Egyszer. Igen, ő is megtiszteli. Igen. Milyen remegés lehetett a pánkokon, amikor megjelent egy ilyen 77-ben mondjuk, nem? Nagyon nem voltak az embereknek a kezében autó. Ja, igen. Ez egy csúcs technika volt akkor. Bizony. És egyébként lóerőben is, mert utána olvastam, hogy akkor az senkinek nem volt ilyen lóereje az országban. Volt Valszava, Trabant, igen. Nagyon kevés volt. De most meghallom, hogy mi az idő. Ja, tényleg, mert még nem is Az tudod. idő 1:21 kereken, 1:21:000. Akkor igazándiból te nyertél alapvetően. Tessék. Mondjuk nem sokkal, mert 19.877 a tiéd is. Tehát, Igen. Aha. Tehát a Trabant ment 1.1659-et, és a Helgokárt 1.34-et, tehát De még mindig gyorsabb, mint egy gokart. Figyeled? a villanyvilágnál. Igen. Hopp. Tényleg az milyen lassú volt? Azt hiszem, vissza se ér sose. Igen. Nem, ez így volt tökéletes. Gyönyörű. Nagyon szép. Nem csak a dollár elvalázsolt a film szerint, hanem az életünk is, hogy itt visszamentünk a múltba. Hűha, hát ez... Minimális különbséggel lettél második, de ez szerintem az idő nem számít. Az élmény milyen volt? Mert hát azt hallottuk, hogy jelentkeztél hogy az elején. Mindenki tudja, igen, hogy nem indulsz. a csomagtartóba az a szerszámos láda az zavart azért igazándiból, úgyhogy... De nem, csak szépen óvatosan végiggurultam én is így. Felidézve gyerekkori emlékeimet a kereklámpás ladáról.
Úgyhogy egy ilyen kis békebeli gurulás volt ez inkább, mint köridő hajhászás. Viszont még ezen is több fék volt, mint a Tábrián. Ja, Hát szerintem azért azt tudjuk, hogy azon nincs. Igen. Igen, de a váltója is egész Tök jó. Igen, egyben van. Úgyhogy nekem a kormánya nem annyira tetszik. Hát ezekkel annól nem De arra hát voltak persze, híresek, hogy... Igen. Nem az jutott eszembe, hogy aki ezzel volán zsonglőrködött, azért le a kalappal. Tehát azért ez... Faterék azért kemények voltak, hogy ezzel próbáltak gyorsan Igen, menni. igen. Jó, persze nem volt viszonyítási alap. Tehát Hát akkor, nem volt mit, igen. Akkor ez volt a valami. Igen, meg egyébként útban is voltak a villanyoszlopok mondjuk a csobánkai kanyarokban. Nem mindig adta ki. Hát nagyobb százalékban nem. Igen. Igen. De hát azért ez egy nagyon komoly időutazás, elképesztő. Nagyon menő. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Ugorjunk át egy pár évvel későbbre, nem sokkal, ez ugye, ha jól tudom, kód alapján 2106, ugye az a név? 0? 21061, hát 1005S, a dupla kereklámpás az 1005-si, igaz? Ez volt a neve. És kacok, mit tudunk róla? Picivel erősebb a motorja, én annyit tudok. Nekünk volt ilyen annó, amikor megszülettem. János. Az első fotók között van, amikor én állok benne kételjévesen, és fogom a kormányt. Ott rontották el a szüleid? A sima 1005-ös volt, tehát nem 1005-es, ha jól emlékszem, de hát ugye nem emlékszem, csak mondták. Egyszerre egy Lada találkozón még ültem egy ilyenből, tényleg egy ótés gyönyörűbe, de olyan tényleg egy más hangulat ez is azért még. Tehát ez még nem az mint a utána jövők, ez a 2105, meg 053, meg 2107. Ez még olyan furcsa ezekbe ülni. Igen, meg ugye ez egy átmenet volt a kereklámpa meg a kocka között. Ez még a Fiat, abszolút. Igen. Ami érdekes, hogy a tulajdon megtudtam, hogy 55 000 kilométeres, és még nagyon-nagyon sok mindenne full eredeti, tehát próbálja nagyon megvigyázni, és azt mondta, hogy a legutóbbi mérések alapján egy fél év alatt mondjuk 400 kilométert megy vele, tehát az, hogy lehozta nektek, azt szerintem idénre ki is pipáltuk nagyjából a menést, tehát úgyis jó időben bólogattak, jó idő, ez idén mentem már az 1005-sivel, tehát akkor ez megvolt, meg hogy itt még azért tömlős kerék, meg tehát hogy azért olyan visszatartó erők vannak, ami nem a sportosság felé. Annál lassabban nem fogunk tudni vele menni. Mondjuk annál lassabban semmiféleképpen. Úgyhogy erőben egy picit arrébb mentünk, ha jól tudom, 75 lóerőnél tartunk, igen, tehát kaptatok 5-öt. Ki folytatja a versenyzést? Én szívesen megyek vele. Mivel van tapasztalat, hiszen egyszer-két évesen fogtam a kormányt. Mennyi a személyes kötődés. Igen. Lássuk. Egy nagy ladás lettem. El kell mondani, hogy az sem ma volt más. És bólogat egy kutya hátul, szóltatok? Tényleg van bólogatós kutya? Az nagyon kell. De ilyen autót régen csak protekcióval lehetett venni. Igen, meg hát figyeljetek már azért az időváltozásával, itt már van fejtámla, mert ugye az még korábban nem volt. Tehát, hogy és ebben van fordulатszámmérő. Az aktív biztonsági rendszerek azok úgy növekszenek, mint a muszáj lenne. Nem, azért ilyet nem lehetett csak úgy rendelni. Nem, ez kiváltságosoknak volt. Pártvezetők jártak ilyenekkel, jó? Tudjuk, képbe vagyunk. Hát, bárcsak most is ilyennel járnának. Bár papíron, ha jól tudom, a legtöbb ilyennel jár. Lesznek részek, amit ki kell vágni az adásból, úgy hallom. Olyan rajta minden ezen is, mintha új lenne. Mintha teljes, hát figyelj, hogyha az 55 000 kilométer igaz, akkor nem mondjuk, hogy régi. Nem, akkor csak a papírja szerint régi, de akkor azért ez egy olyan megkímélt dolog. Igen, és a hátsó lámpa, meg az egész formavilág, ez még nagyon a Fiatot idézi. Az még nagyon a 70-es évek. Igen. Nagyon durva. Nagyon. Nagyon, és itt van 2020-ban is ilyen modellek itt vannak, és így mozognak. 2020. Ugye? Egy, kettő, három. Némi gucogást éreztem benne, de... A DSG egyből felhúztam. Igen, de tényleg. Fölkapcsolgatta. Viszont jól mozog. Azt kell mondanom. Tényleg? Igen. Kanyarokba dülöngélés az egész vállalható volt, tehát nem volt ilyen túlzó szerintem. Meg most úgy halad. Igen. János ezt bátrabban hajtja.
Frusztrálta a rendőrautó fényezése. Lehet. Pedig hát elől ült, nem hátul, úgyhogy akkora baj nem lehetett. Hát én ilyen dinamikát azért nem fogok belevinni, azt hiszem. Ja, hát ennyit nyugodtan kivérje. Harmadik szépen végig perzselte. Az idő 1:07:027. Na, egész fickós. Kérlek szépen, Az a Samarával az versenyben van. OT és kereklámpásnál 1/10-del lassabb. Okos legyél. És a Samaránál pedig 8/10-del gyorsabb, úgyhogy Hát, nagyot a meccs. le a kalappal. Ennyi. És ez még csak az első kör volt, azt képzeld el. Hát, igen. Mondjuk Csabiban nem bízunk, hogy nagyon Nem, sokkal erősebbet nem, menne. Én se gondolom. Forgatni kéne, de hát azt meg na. Az nem mi vagyunk, akik forgatni fogják. Nagy a meccs, nagy a meccs. Nagyon Ott a jó. időrend. Nagyon jó? Aha. Én direkt nem forgattam, meg hideg volt, de most már bemelegedett. Hát, jó. Úgyhogy- Kérlek szépen, tized harcokat sikerült kialakítanod. Na kivel? A 1/10-re van a Vinyusféle OT-s 1002-estől, és 1/10-del lassabb, és a Samaránál meg 8/10-del gyorsabb. Az simán benne van, mert én most direkt nem pörgettem, mert még hideg volt. Aha, Tehát ilyen 2500-as fordulatokon mentem vele, úgyhogy aha. szerintem az simán tudja. Tökéletesen jónak tűnik az idő, meg azt néztem, hogy a futóműve egész vállalható, mert nem volt akkor a dülöngélés a kanyarokban. Nagyon egybe van. Tehát, hogy így motorváltó, minden, hogy nagyon egybe van. Meg hát itt is harmadikkal, ha jól éreztem, Aha, szépen igen. megcsináltad, kijött a kanyarból, elindult rendesen. Mondom, hogy igazából nem mertem forgatni, mert hogy nem legyen baja, de amúgy meg nagyon-nagyon szépen elmegy. Iszonyatosan egybe van. Tehát erre is rá lehetne rakni az OT-t simán. Így. Tényleg nem akarod ótézni? Nem fontos számodra? Nincs jelentés. Tök jó. Jó info ez. Igen. Hát azt tudjuk, hogy nem könnyű, mert ugye mi is csináltunk egyszer, annó még régebben, és az is bukott annyiszor. Az ótézásról beszélgettünk itt a tulajokkal, hogy ki tartja fontosnak és ki nem, de hát itt a csapat nagy többsége azt nyilatkozta, hogy annyira nem fontos, mert drága és annyit nem tesz hozzá az élethez. Meg hát, hogy azért az ótézás az egy komoly dolog, tehát hogy ott azért belekötnek mindenbe. De Hogy... egyenesen felgyorsult. Igen? Szerintem jó idő lesz, én érzem. Fölveszi a kesztyűt? Ott én nem mentem fel ott a rázóra, úgyhogy már abba is nyert. Nagyon egybe van, tehát nem csörög, nem zörög. Ehhez képest ezek a Tavria, meg a Samara az úgy csörgött. Meg annyira menőn néz ki, mert hogy még ez ilyen Fiat formátum. Tényleg. Benzintanknak az ajtaja az szólt, hogy lehet, hogy majd igényel egy kis folyadékot, mert már előre kinyílt. Igen. Az idő 1:04:275. 3-mal gyorsabb. Mi az, hogy nem siet? 1:04:275. Kérlek szépen, megcsinálta a Tavriát is, öcsém Q-óréját, a OT-s kereklámpást, meg még a gokártotokat is, amivel ugye nem lehetett elrajtolni. Igen. Na, tessék. Tessék. Tehát azért az most ebben a szocialista autózásban egy nagyon-nagyon jó helyre került. Mondtam én, hogy ez simán benne van, csak... Tavriánál 2,5-del jobb. Visszaköhögtette. Érezni a hangján, vérmes. Visszahűrti a turbót? Meg? Igen. Fékeket, turbót, mindent szépen. Megnézted a kipufogó hőmérséklet, lambda, minden értékrendben volt? Minden miért rendben. állítottad? Jó. Visszahűlt megfelelően. Jó.
Ahhoz képest, hogy nem akartál gyorsan menni, egy 3-mal mentél jobbat, mint János. Tényleg? És ezáltal 2,5 tizeddel a Tavria elé sikerült beérkezni, és a 126-os Fiat mögött vagy. Tehát, hogy a öcsém Couré, a Samara, OT és 1002-es Trabant, hogy ez egy alapvetően jó eredmény. Igen, egyébként. Például nem a Couré, jó, az már az a régi. Ugye? Igen. Nem, csak hogy érzés, az annyira gyorsnak nem tűnt jó, nem összehasonlítható a másikkal. De hogy Jani mondta, hogy jó autó, meg úgy minden rendben van, akkor egy picit megpróbálok azért emelni a téten, még ha nem is a hajmeresztő magasságba, de azért mégiscsak tényleg teljesen egyben van. Azért ez egy nagyon más érzés. Azért akkor tehát ez egy igazi luxusautó lehetett szerintem. Tehát nem csak a faberakás, de az érzés is más benne, tényleg sokkal finomabban működik meg valahogy így, hogy az látod a egész. fordulatszámot, hogy más érzés forgatni is, Így mert van. tudod, hogy ez még hanghoz semmi. Igen, tehát hogy alapvetően most se forgattam, csak max a közepéig, tehát még bőven van benne tartalék, de tényleg így azért biztonságosabb. Meg az egész autóérzés, ez nekem egy kicsit olyan finomabb, mint amit a hasonló korú kereklámpásoktól mondjuk megszoktunk. Olyan egyben van, azt mondta Jani is. Igen, nagyon. Jó, persze ez valószínűleg abból is fakad, hogy tényleg csak 50 néhány ezer kilométer van benne, ami újnak számít. Abszolút. A rendőrkombi telemetriáját inkább nem elemezzük, mivel a fiúk közül egyikük sem mert igazán határon autózni, vigyáztak erre a múzeális értékű autóra. Az 1500-as esetében Csabi meglepően bátran mert menni a jármű korához képest. A görbéken egyértelműen látszik, hogy mindenhol gyorsabb volt Janinál. Ugyan sajnálatos módon a 60-as tempót 1 km/h híján nem éri el, itt mérjük a legerősebb lassulást is, ami 0,58 G. Az egyenes végén a figyelemre méltó 83,72 km/h éri el az autó, a korábban tesztelt Samara csak 4 km/h ugrotta meg ezt. Ugyan nem forgatta le teljesen a sebességeket és a féktávokat is megtisztelte, mégis Janié a nagyobb maximális oldalgyorsulási érték, természetesen a sikán kijáratában, ahogy ezt tőle már megszokhattuk, méghozzá 0,78 G-vel. Srácok, hát ezek voltunk mára, kövessetek bennünket itt a csatornán, Facebookon, YouTube-on is, és Instán is, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.